83. 83. Múlt 3. Múlt 3. Telefonálni. Telefonálni. Telefonáltam. Telefonáltam. Az egész időben telefonáltam. Az egész időben telefonáltam. Kérdezni. Kérdezni. Kérdeztem. Kérdeztem. Mindig kérdeztem. Mindig kérdeztem. Mesélni. Mesélni. Meséltem. Meséltem. Az egész történetet elmeséltem. Az egész történetet elmeséltem. Tanulni. Tanulni. Tanultam. Tanultam. Egész este tanultam. Egész este tanultam. Dolgozni. Dolgozni. Dolgoztam. Dolgoztam. Egész nap dolgoztam. Egész nap dolgoztam. Enni. Enni. Ettem. Ettem. Az összes ételt megettem. Az összes ételt megettem.